Jó estét kívánok! Az előadók, valamint a koncert műsorát szerkesztő Szabó Péter és Németh László nevében is tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves közönségünket. Ma esti koncertünkön a 85 éve született zeneszerző, népzenekutató és zenetudós Szabó Csaba emléke előtt tisztelgő hangversenyen, melynek műsora itt a Hagyományok házában, különösen a hely profiljából adódóan, kifejezetten a népzene tükrében kívánja bemutatni a zeneszerző munkásságát, jobban mondva annak egy kisebb szeletét. Én Tóth Endre vagyok, zenetörténész, a ma esti koncert házigazdája, műsorvezetője, és az elhangzó darabok kapcsán a koncert első és második részének elején néhány percben, kb. 5-10 percben beszélnék a zeneszerző műveiről, ehhez pedig leginkább saját írásait, valamint az Üvegszilánkok között című Szabó Csaba emlékkönyvben található elemzéseket, többek közt Angi István, Elekes Márta, Icc és Mihály Spávai István munkáit használtam fel. Az 1936 és 2003 között élt Szabó Csaba Erdélyben, a Maros megyei Ákosfalván született, tanulmányait Marosvásárhelyen és Kolozsvárt végezte. Marosvásárhelyen dolgozott karmesterként és főiskolai tanárként is, majd 1988-ban települt át Magyarországra, ahol a szombathelyi Berzsenyi Dániel főiskolán tanított. Zeneszerzőként megannyi műfajban alkotott, sokféle apparátusra komponált. Művei közt találunk oratórikus alkotásokat, zenekari kompozíciókat, kamarazenét, szólóhangszere írott darabokat, dalokat, kórusműveket, színpadi műveket, kísérőzenét, még a preparált zongora sem állt tőle távol. Zenetudósként, zenei szakíróként publikál a zeneoktatás témájában, írta prozódiáról, romániai magyar zeneszerzőkről, a kortárs zene oktatásáról, Bartókról, Kodályról, népzenéről. Népzenekutatói gyűjtői munkássága jelentős. Érdeklődésének középpontjában álltak a 18. századi erdélyi magyar harmóniás énekek, a népi énekes többszólamúság, a százcsávási zene, valamint a csángó magyar népdalok. Bocsánat. Seres András autodidakta néprajzkutatóval közösen kiadott Csángó magyar dalos könyve, monumentális kötet, benne közel 400 moldvai magyar népdallal, melyek jelentős részét Seres András gyűjtötte 1972 és 88 között, és amelyeket Szabó Csaba kottázott le, látott el jegyzetekkel, mutatókkal, részletes tájszójegyzékkel, jelentős előszóval, rendszerezte, sorba szedte ezeket a népdalokat. Már maga a gyűjtés is kalandos volt a Ceausescu diktatúrában, nem volt egyszerű eljutni a moldvai falvakba. Ha valaki ennek a történetét tudni szeretné, igen izgalmas tanulmányt, illetve interjút olvashat a már említett Szabó Csaba emlékkönyvben, ajánlom a figyelmükbe, benne olyan történetekkel, hogy hogyan kellett elrejteni a lejegyzéseket, amikor váratlanul megjelentek a milicisták, vagy hogyan vettek fel egy teljes lakodalmas anyagot titokban egy szatyorba rejtett magnóval. Sőt, olvashatunk ebben a könyvben a kiadás nehézségeiről is, arról, hogy hogyan próbálták eljuttatni a Csángó magyar dalos könyvet II. János Pál pápa számára. A mai koncertet is a tiszta forrás, vagyis autentikus népzene keretezi. Az est elején és végén is a Csángó magyar gyűjteményből hallgathatnak meg 3-3 dallamot, Havai Viktória népdalénekes, Dósai Gergely kaval furulya játékos, valamint Illés Gábor kobzos tolmácsolásában. A Csángó magyar dalos könyvet a Szabó Csaba emlékkönyvben Pávai István népzenekutató zenetörténész méltatta, aki felhívta a figyelmet a hangszeres anyag, a furulya dallamok értékére, valamint fontos része a gyűjteménynek az ünnepi szokás dallamok, amelyekkel kapcsolatban ilyen gazdag anyag korábban nem állt rendelkezésre Pávai szerint. Amint említettem, Szabó Csaba a dalos könyvben rendszerezte is a dallamokat. A koncert elején 3 népdalt hallgatunk meg. Először az úgynevezett régi rétegből szól a Kisétálnék kiskertembe. Ez a rétegen belül is, a régi rétegen belül is az igen tudományosan megfogalmazott mi, ré, dó, 2 plusz 2-es magú, mol pentakord és kisterjedelmű tiszta kvint pentatónia plusz fá egyenlő esz és ré, dó, ti, szó, lá vetületeik, idézője bezárva, kategóriába tartozik. Ezt követi a táncdalok és furulya változataik furulyán játszott dallamok közül 2. Előbb a juhait kereső pásztor, ez egy szóló kaval dallam, majd pedig a Mikor Gergely legény volt, vagy más néven Édes Gergelem kezdetű című népdal zárja a blokkot.
Ezt követi három dal szoprán hangra és zongorára. Három erdélyi magyar népdal, omázs Alajta László. Szabóki Tünde szoprán énekesnő és Balog József zongora művész szólaltatja meg ezt a ciklust, illetve még egy másikat, de először erről mondanék néhány szót, hiszen ezt 1986-ban Lajta László tiszteletére, emlékére komponálta Szabó Csaba. Annak 2006-os lemez felvétele kapcsán pedig a következőket írta Dalos Anna zenetörténész a Muzsika hasábjain. Idézem, az erdélyi születésű, de élete utolsó éveit Szombathelyen töltő Szabó Csaba kevéssé ismert életművét is a zenei jelenségek új nézőpontból való szemlélése jellemzi. A darabok többségében elsősorban a visszatekintés gesztusa nyilvánul meg, így van ez a Lajta László omázsnak szánt három erdélyi magyar népdalban. A visszatekintő attitűdnek több személyes jellegű oka is lehetett. Nyilvánvaló például, hogy a három erdélyi népdalban, miként azt elsősorban a két első tétel, Idegen ország a hazám, illetve Ha kiindulsz Erdély felől jelzi, a szülőföldjét éppen elhagyó zeneszerző ad hangot fájdalmának. Mintha szülőhazáját, Erdélyt a népdal jelképezné, míg az énekszólamtól tematikailag teljesen független, rögtönzés jellegű, nagyon modern kíséret a lélek zavart, nyugtalan állapotát adná vissza. A két világ ütköztetésével kísérletező Szabó Csaba dalai képesek arra, hogy a hallgatót eltávolítsák a népdal feldolgozásokhoz társított hagyományos elképzelésektől, eddig az idézett dalostól. Az utóbbi mondat azért igaz a részben, az azonban nem, hogy az ének szólamtól teljesen függetlenek lennének ezek a kíséretek. Ami igaz a modernség jegyében, hogy mind a második, mind a harmadik dalban, ez utóbbi címe A csizmámon nincsen tág, megjelenik a politonalitás. Az egyikben a balkész szólama olvasható más előjegyzésben, a konkrétan 3B-ben, a két keresztes felső szólammal, illetve ének szólammal szemben. A másikban, az árótételben pedig az ének szólamnál van 2B előjegyzés, míg az ongorában semmi. Az első két tétel valóban fájdalmas, panaszos, az Idegen ország a hazám gazdagon díszített haja-haja bevezetője különösen szenvedélyes. A dallamot, melynek egy változatát például Bartók első rapszódiájában is megtalálhatjuk, a fő részben klaszterszerű, igen modern akkordok kísérik. A második dal, Ha kiindulsz Erdély felől, szintén tartalmaz kiírt díszítéseket, azonban ez igen izgalmas, polifón ellenpontozó szerkesztésmódnak ad leginkább táptalajt. A gyors záró tétel egy Lajta és Jagamas János által is felgyűjtött dallamot dolgoz fel, ahol egyrészt izgalmas ritmussal is találkozhatunk 3+3+2 felosztásban, amit tovább színez a jobb kéz perpétum mobile jellege, további belső szólamokkal tarkítva az aszimmetrikus ritmusú dalt. Ez a dallam szerepel Szabó Csaba kis erdélyi szvittjében is. A dalokat 1986-ban Faragó Laura és Gulyás Márta mutatta be. Ezt követi majd a két dal régi kínai versekre 1957-ből. Ezek a körülbelül Krisztus előtt 1200 és 700 közötti időszakból való Konfúciusz által összeállított Xi Qing dalok könyve című gyűjteményben megtalálható két vers megzenésítése. A verseket Franyó Zoltán fordította magyarra, melyek egy általa, mármint Franyó által írott cikkben, tanulmányban jelentek meg. Ahogy a Nelekes Márta elemzésében felhívja a figyelmünket, bennük nem az egzotikum, nem a kelet megzenésítése, megidézése a cél. Szerinte, idézem, a zeneszerző a költői tartalom mindenkori emberi vetületét kívánja kifejezésre juttatni. Az első tétel dal az Zordvidék című, melynek zongora szólama, mintha az első sorban olvasható természeti képet kívánná ábrázolni. Így hangzik az első sor. Zord eső szitál a hóra, észak vadvihara tép. A bonyolult zongora szólam a kifejező ének szólamot minden esetben aláfesti, magyarázza, alátámasztja. A változatos zenei anyag abszolút a szöveget követi. Formailag mindettől függetlenül az első dal és a második, a Türelmetlen lány fohásza című is visszatéréses, háromtagú formában ölt testet. Bár az első dalban ez jóval bonyolultabb, variáltabb formában jelentkezik, főleg a zongora szólam tekintetében.
Mindkét dalra jellemzőek egyébként a szekundok, illetve a kíséret, kvart, kvint, oktáv tömbökben való mozgása. A dalokat tehát, amint említettem, Szabóki Tünde énekli, zongorán közreműködik majd Balogh József. A koncert első részét pedig az 1992-ben a Magyar Rádió felkérésére komponált Szonatina Gordonkárai zongorára zárja, melynek alcíme Looking Back, vagyis visszanézve, visszatekintve, ugye megint a visszatekintés témája merül fel. Egy akkortájt készült interjúban kérdezték az őt ért hatásokról, Szabó Csabát stílusáról, melyet idézve azt állíthatjuk, hogy a Looking Back Sonatina, idézem, hagyományos zenei hangokkal él az új tonalitás jegyében. Ez a darab szintén szerepel azon a 2006-os szerzői lemezen, mely kapcsán már idéztem Dalos Anna recenzióját. De itt is érdemes, hiszen ez a fajta looking back visszatekintés a zenetörténés szerint a következőkben érhető tetten. A darab barokkos emlékképekből, Debussy melankóliájából, a bartóki bolgárritmus makacságából és a brámszi dallamosságból építkezik. Eddig az idézett Dalos Annától. Az új tonalitás jegyében kifejezés arra is utal, amit a szerző a kottába beír, in do, vagyis C-ben. Nem mondja meg, hogy dur vagy moll, inkább csak arra hívja fel a figyelmet, hogy a C tonalitásban vagyunk, abban gondolkodik, bár a dur dominál ebben a darabban, azt azért hozzáteszem, de már rögtön az elején a cselló téma pentaton hangsort használ, később pedig a kromatika segítségével egészen a 12 fokú hangkészletig terjed, vagyis többféle hangsorról, hangkészletről beszélhetünk, amelynek a C egyfajta gravitációs centrum hangja. A darab ajánlása Péternek és Ágotának, vagyis a mai koncertet is szerkesztő csellóművész fiának, Szabó Péternek és az ő feleségének, Lénárt Ágota zongoraművésznek szól, akik többször előadták a kompozíciót. Domonkos Máté kritikájában azt írta erről, a darabról az első tétel kaleidoszkópszerű zene, ahol a legfőbb téma újra és újra történő idézése, a kezdeti C-E-G tömbre válaszoló pentaton dallam feszültsége határozza meg a művet. Gyenge Enikő zene történész pedig a második tétel kapcsán arra hívja fel a figyelmet, hogy az aszimmetrikus bolgár ritmika ennek a szkercó karakterű tételnek legfrappánsabb jellemzője. Újra Domonkos Mátét idézve, a harmadik és negyedik tétel tovább aprózódik és tovább árad, virtuóz, gazdag és végtelenül változó zenét hallunk, minden pillanatban hatalmas erők szabadulnak fel. A koncert első részének végén tehát Szabó Csaba Looking Back alcímű szonatináját Szabó Ildikó játssza csellón, Balogh József pedig zongorán. Én köszönöm szépen a figyelmet, a második részben így ígérem majd tömörebben fogok tudni beszélni az akkor elhangzó művekről, most pedig fogadják szeretettel először a csángó magyar dallamokat. Tartalmas szép estét kívánunk!
mérgetne így át. Mert a virág e vizén szépet virágzik, de virágja a vízbe bígul, s méregé Thank you.
Oh.
Thank you.
Thank you.
Hölgyeim és uraim, folytatjuk hangversenyünket, melynek a második részét a Bubnó Tamás, illetve Bubnó Lőrinc művészeti vezetésével működő Szent Efrém férfikar blokkja indítja. Ők először nem Szabó Csaba műveket, hanem az általa felkutatott, közreadott zsoltárokból fognak énekelni négyet, az Erdélyi Magyar Harmóniás Énekek a 18. századból című gyűjteményből. Ezt a tudományos publikációt Angi István, a nemrégiben elhunyt zeneesztét, a Szabó Csaba tudományos zenetudósi munkájának csúcsaként, főműveként emlegette. Ez a kiadvány egy alapvető élményéből indult, Szabó Csabát magát idézve. Az 1970-es évek első felének egyik nyári reggelén gyalogosan a Kisküküllő menti Csávás falu felé tartva mezőn dolgozó asszonyok különös, több szólamú énekét hallottam. Ebből az élményből előbb egy tanulmány lett a Szászcsávási Hagyományos Harmónia címmel, majd ezt követték újabb kutatások, a kötet pedig végül székelyudvarhelyi és kolozsvári kéziratok kottanyagából állt össze, több mint 300 énekes tétel partitúráját készítette el Szabó Csaba kézírásos szólamkották alapján. A felhasznált, illetve közreadott művek a következők voltak: Nagy Mihályék Zsoltár könyve 1753-ból, Orbán Zsigmond kórus könyve 1766-ból, valamint a kolozsvári kálvinista énekeskönyv szintén 1766-ból. A hatalmas munkában találhatunk a gondosan elkészített kottaanyagon túl kritikai megjegyzéseket, fontos elemzéseket. Illetve jelentős mértékben szó esik e dallamokban tetten érhető többszólamú rögtönzés lehetséges módszertanának felvázolásáról is. Ezek az énekek kollégiumi református melódiáriumokból származnak, és bennük alapvetően régies, középkori eredetű többszólamúságot őriznek. Szabó kutatta mindezeknek az eredetét, a későbbi folklorizálódását, valamint javaslatot tett az ének pedagógiába való beépítésükre is ebben a kiadványban. Az Erdélyi Magyar Harmóniás Énekek a 18. századból című gyűjteményből hangzik el először a 42. zsoltár, Mint a szép híves patakra, ezt követi majd az 51. zsoltár, Úristen kegyelmez meg én nékem, majd a 92. zsoltár, Ékes dolog dicsérni Uram felségedet, és végül a 117. zsoltár, az Urat minden nemzetek kezdetű. A kórus muzsika egyébként alapvetően nem tartozik, vagy nem játszik központi szerepet Szabó Csaba életművében, de egyrészt érződik bennük Kodály és a kórus mozgalom hatása, különösen abban a tekintetben, hogy a kórus tagok a leggyakrabban lelkes amatőrök voltak, vagyis a kompozíciók igyekeznek arra az egyszerűségre törekedni, ugyanakkor néha néhány műben mégiscsak jelen van a 30-asok zeneszerző generációjára jellemző újítási vágy, az avantgárd hatása, és valahogy ezt a kettőt igyekszik összebékíteni kórus muzsikájában Szabó Csaba. A Szent Efrém férfikar előadásában a zsoltárok után az 1960-as évek második felében keletkezett Egyszerű Énekek című sorozat 5 madrigájának egyik tétele szólal meg. Ez a késő középkori erdélyi latin nyelven író költő, történetíró kanonok Taurinus István versére született Dózsa György buzdító beszéde című mű. Ennek egyszerűsége nem a mondani valóban, sokkal inkább a zenei anyagban, az énekelhetőségben, dallamosságban nyilvánul meg. És ahogyan Dózsa György harcba hívja honfitársait, sorstársait, ugyanígy hívja az egyik szólam a többit maga után, vagyis alapvetően az imitációs szerkesztésmód válik uralkodóvá ebben a tételben. Ez az Egyszerű Énekek 5. tétele, illetve ennek az 5 madrigának, a második pedig a Bokácius János versére komponált Erzsikéhez című darab, vagyis ebben is a régi madrigálokra emlékeztető dallamosság nyilvánul meg a leginkább, a lírai mű címéből adódóan is egy szerelmi vallomás, melyet az együttesnek csak 3 tagja fog trióban énekelni, Bubnó Tamás, Bubnó Márk és Tóth Péter szólaltatja meg majd ezt a dallamot. A kórus blokkot a Szent Efrém férfikar végül a 3 szólamú férfikarra keletkezett Katona nótákkal zárja. Az 1967-ben írt kórusmű szintén az Egyszerű Énekek kötetében látott először napvilágot.
Így a kiadvány címéhez méltóan a zenei anyag az énekelhetőség itt is erre az egyszerűségre törekszik, ami már a címben is benne van. A téma pedig adja magát, hogy férfikar legyen az apparátus. Két nóta van ebben feldolgozva, az egyik a sej besoroztak, amit Kodály Zoltán Hári Jánosából is ismerhetünk, a második az írd meg rózsám leveledbe, és ezután ismét a sej besoroztak árész tér vissza. A Szent Efrén férfikar éneke után Balogh József zongora játékában hallunk majd néhány szóló zongora művet. Az 1957-ben keletkezett kis szvitnek 50 évet kellett várnia, hogy először felcsendüljön hangversenyen. Kollár Zsuzsa játszotta el 2007-ben a Szabó Csaba Nemzetközi Társaság rendezvényén. Benne a szerző kísérletezik bitonalitással, kvartornyokkal, és igen jelentős a magyar népzene hatása is. De klasszikus Alberti basszussal, például a Legényes című tételben, és barokkos motorikussággal, a záró Toccatino Ungherese-ben is találkozhatunk. Egyébként ezzel tényleg a záró tételben, ezzel a motorikussággal. A darab tételei a következők, tehát ajánlás, azt nem tudjuk meg, hogy kinek szól az ajánlás, ezután jön a lassú, majd az említett Legényes, illetve a Toccatino Ungherese, mint zárótétel. 1961-ből származik a négy miniatűr zongorára, a tételek címe mondhatni magukért beszél, recitativo, homage à V.A. Mozart, ringató és tánc. A recitatívóban tulajdonképpen izgalmas párlándó stílussal találkozhatunk. Osztinátó jellegű páros és páratlan ritmusú szólamokat egymásra rétegező két szólamú kísérettel a jobb kézben. Az homage à Mozart könnyebben áttekinthető sziporkázó gyors tétel, viszont a pergő nyolcadok felett pentaton dallam bontakozik ki, amely aztán hétfokúvá válik. A ringatóban megjelenik a 12 fokúság, a dodekafónia, illetve jellegzetessége a hatalmas hangközlépések, vagy mondhatnánk ugrásoknak is már, a szeriális zenére jellemző punktualista jelleg, vagy ha jobban tetszik, pointilista jelleg. Az árótétel pedig tánc, tempo di rumba, ez pedig szintén sokat sejtett, 3+3+2-es osztású ütemek mellett fontos az igencsak diszonáns darabban a szervező elemként megjelenő kisterc-nagyterc ütköztetés, valamint izgalmas modell skálák, distancielvű skálák kialakítása. Szabó Csaba zongora művei közül végezetül az egyik legkorábban keletkezett darab, a Tánc az ős kajánnal szólal meg, melynek alcíme Zenei gondolatok Ady Endre egyik költeményéhez. A táncos karakter keleties kolorittal egészül ki, osztinátó ismétlődő motívumok, szinkopált ritmusképletek uralják a művet. Szabó Csaba zongoraműveit Balogh József adja elő. Koncertünk végén pedig ismét egy népzenei blokkot hallhatunk, visszatérve a Csángó magyar daloskönyv gyűjteményéhez. Havai Viktória, Dósai Gergely és Illés Gábor előadásában először ismét a régi réteg dallamai közül szólal meg egy középről és mélyről induló ereszkedő dallam, a Szeretőm a táncban, majd pedig két furujával kísért táncdallal ér véget a hangverseny, egy serény magyarossal, valamint egy úgynevezett öreg magyarossal. Én a magam részéről, valamint az előadó művészek részéről is megköszönöm figyelmüket, további szép estét, tartalmas koncertélményt kívánunk Önöknek. Patokra, a szarvas kívül.
Mindörökké,
Nyílt a beszédes, sose fikoltatom én a zsarádfán, és siú címekkel, sia dalmakkal se dicsekszem. Szélvész, verjen a zápor, kik lopszok, vas nyíl az a kicson, induljon, kenyeres pajtásaim és ti barátok, induljon, mert szentel fényre rendelünk, hogy az igaz hitet óvjon. Ez az alkalom is az ilyen szerű hadviselésnek. Használjuk ki a munkinyomra, a törvényjogat. Induljunk, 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 kenyeres pajtásaim és ti barátok. A virág a köszöntelek. Erzsiket elkem tud meg. Már ezután szívem örökre tiéd. Büszke, babér koszorú. Büszke, babér koszorú. Sír a kis angyalom, majd megöli a hát.
Szanowny, Panie,
Szeteket is vája, gurmúzák a pcája, vajon kik a szája, Benke András vágja. Szökél már is liám, vedd fele, vellára, ne add el szegénynek szüve fájdalmára. Szeretőmet táncba, gyűrűmez ujjába, minden fordulásba ragyog ez ujjába. Szeretőm, ez voltál kerítőm, ez voltál, verjem meg ez is, te, ha igaz nem voltál. Verje meg ez Isten ezt az ördög bábát, minek tiltotta volt tőlem ez ő fiát. Ha neki fia volt, nekem szeretőm volt, ha neki édes volt, nekem édesebb volt. Az öreg magyaros, kinek sarka facsaros, s ez az öreg.